Zéténynek, aki ugyan már közel volt a gát tetejéhez, nem várt akadályokkal kellett szembenéznie. Tele vagyok angyákkal! Hogy hangyabolyba másztam bele? Ez is az... jellemző. Rám... lehet, hogy nem is csallám volt. Vaj, hülye hangyaboly. Nincs is annyi erőm még, hogy fölmásszak. Vagy már. Na, utolsó erőpróba utána megyünk haza, az biztos. Egy, kettő. Anyám! Közben felmi. Bevered a dal. Hülyébe! Vagyunk? Ahol. Már csak a kar. Sehová. Fúj. Istenem. Na ne. Miért? Csalán. Jaj, Istenem. Nem fél a csalán a víztől. Nézzek kell a víz. Az anyád. Mondjuk ez se szép. Ha a vállamon is lehet valami hasonló. Azt hiszem... Innentől biztos jobban fogok odafigyelni a nagy, mögöttem tátongó lyukakra. Oké, összepakoljuk a cuccokat. Ez aztán tiszta művészet. Ide sikerült leesnem, szóval oda háttal, aztán onnan belegurultam a vízbe. Ja, meg közben suroltam azt a kis betonszarságot, amin végül is fölmászni nem lehet, csak lemászni. Örözzétény, RTL Klub senki földje. Tényleg tele volt iszappal a cipőm, úgyhogy borzasztó volt. Túljutottam a természetet, úgyhogy most meg fogom figyelni, hogy az emberek miként reagálnak egy ilyen szétázott mi voltomra, ilyen. Na. Rögzítjük a rejtett kamerát. Király lesz. Le nem eshet, remélem. Ja. És mehetünk. Kertem egyben, meg se álltam pihenni sehol. Mondjuk tényleg úgy néztek rám, hogy az emberek, mint hogyha kívülálló lennék. Úgy néztek rám tényleg, mint aki mondjuk tiszta iszap vagy valami. Hát igen, talán ezért. Jaj. Most nincsenek itthon, nem tudom mit csinálok. Hát melyik ágénél élsz fürdeni. Uramisten. De már hogy nem lennének itthon. Mondom, az én kulcsom ide nem jó. Ó, de mégis. Remek. Ja, már mindegy. Ha jó, újra itthon. Átöltözve, megfürödve, szóval tisztán vagyok, meg ilyenek, úgyhogy... Jövőben jobban oda fogok figyelni, úgy gondolom, meg most már tényleg felelősebbnek érzem magam a saját sorsom. Ért. Tudod, ha engem a kútba löknek? Még le sem értem a fenekére, de már zuhanás közben azon gondolkodom. Hogy fogok én innen kijutni? Müller Péter.
Narrátor Kolcsár Ronald. Rendezte Az Élet. Fényképezte Vörös Zétény. Szinkronrendező Vörös Zétény. Vágó Vörös Zétény. Egyszer kiraktam Scrabble-ben Vörös Zétény. V-vel kezdődik és Örös Zétényen végződik. Vörös Zétény. Vörös Zétényt Vörös Zétény alakította. Csak úgy spontán, a Zétény Paradoxon amatőrfilmstúdióban készült.